A szakemberek szerint évente egyszer minden gázkészüléket meg kellene vizsgáltatni. Ha a tüzelőberendezés nem működik megfelelően, könnyen visszaáramolhat az égéstermék, ami akár halálos mérgezést is okozhat. Idén csak szeptember 1-e és október 6-a között már 15 szénmonoxid mérgezéses esethez kellett kivonulniuk a fővárosi katasztrófavédőknek. 6 ember, köztük egy gyermek került kórházba, egy ember pedig meghalt. A tragédiák megelőzését célozza egy tavalyi rendelet is, amely előírja a gázkazánok műszaki biztonsági felülvizsgálatát. A felülvizsgálatra azért van szükség, mert nagyon sok esetben tapasztaljuk azt, hogy átalakítják magát a lakást, vagy éppen hozzányúlnak a gázvezetékrendszerhez, vagy új gázkészüléket építenek be, anélkül, hogy megkérdeznének erről szakembert, illetve tervet készítenének erről. A rendelet szerint először az 1981 előtt vagy ismeretlen időpontban üzembe helyezett kazánokat kell ellenőriztetni. A felülvizsgálatot december 31-éig kell megrendelniük a háztulajdonosoknak és társasházaknak. Ezt a szakemberek legkésőbb jövő év végéig elvégzik. A felülvizsgálatot személyesen telefonon vagy elektronikusan lehet kérni a főgáz ügyfélszolgálatain keresztül, az ellenőrzést csak megfelelő minősítéssel rendelkező szerelő végezheti el. Az elektronikus jegyrendszer bevezetéséről és 5 éves üzemeltetéséről szóló szerződést szerdán írta alá Vitézy Dávid, a BKK vezérigazgatója, és Mátyás Águsztinyák, a fejlesztés megvalósításáért felelős német cég vezetője. Hogy lehessen érzékelni a feladat nagyságát, körülbelül 2500 buszon, trolin, villamoson körülbelül 10 000 ilyen érvényesítő berendezés lesz. 1,5 millió olyan chipkártyát fogunk kibocsátani, ami névre szóló, de anonim, és körülbelül 9 millió név nélküli rövidebb lejáratú chipkártyát, amely elsősorban az ide látogatók, vidékiek, külföldiek, turisták céljait hivatott szolgálni. Az új rendszer kényelmesebb lesz, a kártyákat és a jegyeket az interneten keresztül is meg lehet vásárolni. A chipkártyákhoz a budapestiek ingyen juthatnak majd hozzá. Az elektronikus jegyrendszer kiépítését az Európai Újjáépítési és Fejlesztési Bank 16,2 milliárd, a fővárosi önkormányzat pedig 5,3 milliárd forinttal támogatja. A számítások szerint ezek a költségek 8 év alatt megtérülnek majd. A MOM kulturális központ teljes egészében akadálymentes, még a Barabás villa csak részben. Ezt jól jelzi az akadálymentes térkép, amelyet azzal a céllal hoztak létre, hogy segítségével a mozgáskorlátozottak vagy a babakocsival közlekedők meg tudják nézni, hogy például az a bolt vagy közintézmény, ahová el szeretnének jutni, megközelíthető-e kerekesszékkel vagy babakocsival. A kisgyerek apukájaként azt vettem észre, hogy babakocsival nehezen tudok eljutni oda, ahova régebben egyszerűbben ment. És aztán tovább gondolva a dolgot, és beszélgetve másokkal, rájöttem, a kerekesszékeseknek ez sokkal húzbavágóbb problémát jelent. Az akadálymentes térkép még nem teljes, egyelőre a belváros forgalmasabb területeit jelölték be az ingyenes internetes térképen. A városban 60-70 ezer mozgáskorlátozott él, közülük legalább 10 000 használnak kerekesszéket. Magyarországon eddig nem volt olyan térkép, amelyen jeleznék, hogy az épületek és az oda vezető utak akadálymentesek-e. További segítséget nyújt a közeljövőben a térképhez tartozó útvonal tervező is. Az akadálymentes térkép alapítója elmondta, 1-2 éven belül az ország összes nagyvárosáról készülhet hasonló térkép.